Európai percek. Jogaink az Európai Unióban. Az oktatás az EU-n belül mindig kiemelt fontosságnak örvend. A tagállamok egyetértenek abban, hogy az iskolai és a felsőoktatási intézmények között fontos az átjárhatóság. Nézzük csak, mi is történik, ha az ön gyereke vagy éppen ön külföldön tanulna. Erről és sok más az EU területén gyakorolható jogáról tájékozódhat az Európa Önökért uniós oldalon, vagy felkeresheti a sepsiszentgyörgyi Europe Direct információs központot a Szabadságtér 2-es szám alatt. Lássunk néhány konkrétumot, ami jól jöhet. Gyermekei jogosultak arra, hogy bármelyik EU tagországban iskolai oktatásban részesüljenek. Erre ugyanolyan feltételek mellett kell számukra lehetőséget biztosítani, mint a kérdéses ország állampolgárainak. Joguk van arra is, hogy saját korcsoportjuknak megfelelő osztályba kerüljenek, és hogy nyelvtudásuktól függetlenül tanulmányaikat ugyanazon a szinten folytassák, ahol a származás helye szerinti országban abba hagyták. Ha ön uniós polgár, aki munkavállalás céljából másik EU tagországba költözik, gyermekeinek az uniós jog értelmében joguk van új lakhelyükön ingyenes nyelvoktatásban részesülni, annak érdekében, hogy könnyebben be tudjanak illeszkedni az ottani iskolarendszerbe. Figyelem! Készüljenek fel arra, hogy új lakhelyükön az iskolarendszer jelentős mértékben eltérhet attól, amihez hazájukban hozzászoktak. Egyes országokban például nagyon korán ketté válik az oktatás és a szakképzés. Bizonyos országokban a gyermekek helyi iskolai beíratása előtt a nemzeti hatóságoknál kérvényezni kell iskolai bizonyítványuk elismerését. Az egyetemi oktatásra is igaz, hogy ön jogosult bármelyik EU tagország egyetemén ugyanolyan feltételek mellett tanulmányokat folytatni, mint a kérdéses ország állampolgárainak. Az egyes országok és egyetemek között azonban jelentős különbségek vannak a felvételi követelmények tekintetében. Külön szabályok vonatkoznak a tandíjakra és a támogatásokra, valamint a felvételikor követelményt jelenthet az adott ország nyelvének ismerete. Ezért néhány uniós tagállamban előfordulhat, hogy a jelentkezőnek nyelvvizsgát kell tennie. Tanulni azonban gyakorlatban is lehet. Az önkéntesség egyike ezen formáknak, amely gyakran előnyt jelenthet egy-egy állás vagy ösztöndíj megpályázásakor. Egyetemisták már bizonyára hallottak az Erasmus programról. Ha ön egyetemista, az Erasmus csereprogram révén lehetősége van arra, hogy tanulmányai egy részét egy másik uniós tagállamban végezze, illetve hogy gyakornokként szakmai tapasztalatot szerezzen valamelyik külföldi vállalatnál. Ha ön szakoktatásban vagy képzésben vesz részt, vagy éppen most szerezte meg szakképesítését és elhelyezkedési esélyeinek javítása céljából szakmai gyakorlatot szeretne végezni külföldön, a Leonardo da Vinciről elnevezett uniós program jóvoltából pénzügyi támogatásban részesülhet. Amennyiben kérdése lenne, vagy több információt szeretne megtudni az EU területén gyakorolható jogairól, keresse fel a Europe Direct információs központot Sepsiszentgyörgyön a Szabadságtér 2-es szám alatt. Önök az Európa percek, jogaink az Európai Unióban című műsort hallották. Készült a sepsiszentgyörgyi Europe Direct információs központ megbízásából.